felhűlt. Tollászkodni, mármint hordni egy jegenyefára ült, akinek azt mondja kár, nagy baj éri, és nagy kár. Hesmadár! Ő volt az, ki addig főzte pörgedami bocskorát, míg elvette a sinkójék cifra lányát a tere. De majd ezek bányanál, váltik hatja. Kár volt, kár, hesmadár! Pörgedami most ő benne, ha elvoltik se köszön. Ha ott kapja, kibuktatja orrával a küszöbön. Pedig titkon oda jár. Szépasszonynak mondja, kár, hesmadár! Cifra asszony színes szóra tette, hogy mit se hajt. Kemen köztünk, ne csináljon háborodást, házi baj, nem vagyok én csapodár. Debi néni mondja, kár, hesmadár! Másszor is jön, hoz fehér pénzt, piros kendőt, egyedet. Nesze járjon a mézes bor, erősítse a szíved, szépnek úgy nem tenni kár. Hadd jöjjön hát a kasznál, hesmadár! Háborúság, házi patvar attól kezdve van elég, de nem hagyik a szomszédba. Pörged, amit ülnék. A bölcső is ott van már. Külnek barjú, mondja kár, hesmadár. Asszony, ördög, vidd apádnak haza ezt a gyermeket. Ne a varjút, hol a puskám, útra meglölöm neked. Varjú, azt sem mondja kár, el sem is rebbenti már, hesmadár. Híreteléd a helységben. Tudjátok, mi az eset? Pörged, ami egy varjút lőtt, és a Rebi néni leesett. Rebi lelke nem vonkár, de mint varjú, visszajár. Hesmadár! Gyilkost a törvény nyomozza. Szegény Dani mit tegyen? Útnak indul, bújdosásnak, keskeny pallón átmegyen, szembe jött rá a kasznár, varjú látja, mondja kár, hesmadár! Keskeny a palló kettőnek, nem térhet ki a Dani? Egy billentés? Ment a vízben, nagyot csobban valami. Nagy eső volt, mély az ár, varjú látja, mondja kár, hesmadár! Újdosónak kín az érte, reszket a levél zörög, felvon sárkányt veszkezébe, hajtja é, megállj, dörög, varjú mind kíséri, kár, fennakaszt eszény, vegyár, hesmadár! Most ebédre, hollók, varjak, seregestül, aki van, de szemét nem látja senki, azzal elbánod magam. Fekete volt, mint bogár. Asszony ott sír, mégis kár, hesmadár. Vörös a révén, által ment a keskeny pallón. Most repül. Egy varjúból a másikba száll a lelke végnekül. S akinek azt mondja kár, nagyba érés, nagy kár, hesmadár. Csöndben lép egy arcika kislány, állj meg úra neked, jeglóc a tesenyekerek, csöndben surrad, mint falon az ár. Csöndben lép egy arcika kislány, állj meg úra neked, jeglóc a tesenyekerek, csöndben surrad, mint falon az ár. Csöndben lép egy arcika kislány, állj meg óra neked, jeglóc a tesenyekerek, csöndben surran, mint falon az ár. Szólt a fiú. Kettő vagy semmi. És kártya perdül, kártya mén, bedobta. Késő visszavenni. Ez az utolsó tétemény, egy fiatal életremény. A kártya nem fest, a fiúnak vérgyőn izzadt ki homlokán tét elveszett. Ő vándorútnak, most már remény nélkül, magán, indul a késő éjszakán. Előtte a folyam, az új híd, rajta még zászlók rengenek, ma szentelé föl a komoly hit, s vidám zenével körmenet. Nyeri szűz, Szent Margit nevet. Halad középi, hova záros kapcsát ereszték mesteri. Éjfélt is a négy parti város tornyában sorra elveri. Lenn, csillagok, százezeri. Amint az óra csengve, gongva,
ki végnyan üt, ki vastagon, néz a visszás csillagokba, kél egyet árnyék a habon. Ősz, gyermek, ifjú, hajadon. Elég csak a fejnő ki állik, s körülforog kíváncsian, majd az egész termet kiválik, s újonganak mindannyian. Új híd! Avatni mind vigan! Gyerünk, ki kezdje! A galambár! Fehérben ifjús leány ölelkezik, s a hídon van már. Egymásé a halál után, s buknak, mint egykor igazán. Tapsványa. Most a millióson van a sor, bátran öregem! A megszökött minden adósom, így szökni, tisztessed nekem, s elsimul a víztükre lenni. Hivatlanul is jönnek aztán a harmadik, a negyedik. Én a kvaternót elszalasztám, én a becsületet pedig viseltem 4 évtizedig. Kört körre hány a barna hullám, amint letűnnek itt vagyok. Jön egy fiú. Én most tanulám az elsőt. Pénzem elfogyott, nem adtak, ugrom hát nagyot. Tisztes agg, fehér szakállal a hídra bánszolom. Hordozta ez, míg bírta vállal a létet. Mégis nyomorok, fogad be nyílt örvénytorok. Unalmas arc, félig kifestve egy úrinő lomhán kikel. Kínos élet. Reggel estve öltözni és vetkezni kell. Ezt is a hullámok nyelik el. Nagy zajjal egy dult férfi váza csörtett fel, s vigyorogva mond. Enyém a hadvezéri pálca, mert megveri Napóleont! A többi subdos, a bolond. Szurtos fiú ennek nyakába hátulról röhögve ott terem, s ketten röpülnek a Dunába. Lábszíra vártam, esterem! No várjon, míg megkérlelem! Én dús vagyok, kiált egy másik, s élvezni többé nem tudom. Én hűvalék a készfogásig, s elvette Alfred a hugom. Eltűnnek mind a járuton. Pár baj van, ezt én így fogadtam. Menj hát elül, sötét golyó! Én a szemérmet félrehagytam, s íme az lőn bosszuló, most vőlegényem a folyó. Így, s már nem egyenként, seregben, cikázva, némán ugranak, mint röpkehal a tengerekben, vagy mint csoportos madarak, föl-föl röppenbe szállanak. Óriás szemekben bullezápor, lent táncol óriás buborék, félkörben az öngyilkos tábor, zúg fel s le, mint malomkerék. A Duna győzi, s adja még. Nézd a fiú, nem látja többé, elméje bódult, szeme vak, de amint sűrűbbé nő a veszélyes forgatag, megérzi sodrát, hogy ragad. S nincs ellenállása viharnak, széttörni e varázsgyűrűt, nincsen hatalma földi karnak. Mire az óra egyetütt. Üres a híd. Csend. Mindenütt. Mint a szín.